Jackie Chan, Kassai Károly. Rendőr sztori. Rendezte Jackie Chan. Jól nézzék meg, ez itt Tom Koo. 40-es, okos, roppant veszélyes. Állítólag éjjeli bárok, ingatlan ügynökségek és import-export vállalatok tulajdonosa. Ám az igazi pénzforrása a drogkereskedés. Rajta. Tiszta a levegő. Koo azt állítja, ők vezetik a cégeket. De ezek az emberek csupán a gorillái. Rendben van. Rögtön indulok. Várj meg itt. Jó. Ez itt Danny Koo. Koo unokaöccse. Mint látják, a gorillái mindenüvé követik. Ez itt John Koo, ő a banda szürke eminenciása. A lány neve Selina Fong. Titkárnőként szerepel, nemrég került Koohoz. Egyben a szeretője is minden bizonnyal. Nehéz eldönteni, mit tud, minden esetre benne van a dologban. Nem hibázhatunk. Egytől egyig el kell őket kapni. Kezdődik a vatkanvadászat. Ez az akció fedőneve. Minden világos? Igen, uram! Bontsák fel a borítékot, olvassák el a parancsot, mindegyiküknek külön feladata van. És most mindet megsemmisíteni. Senki sem hagyhatja el a pozícióját. Nyomás! Rohamoztak, figyelem! Rohamoztak, figyelem! Itt a vadász beszél, a vatkanvadászatra felkészülni. Kérsz egy teát? Igen. 2 csésze teát. Rögtön. Mindjárt jövök. 2 gyanús alak. Teát kérek és 2 csészét. Hívd a főnököt, én lemegyek. Kim? Mit csinálsz, tejázó? Kiszúrtak minket. Kicsoda? Az a vörös inges, menj utána! Mi van? Itt Selina, a sofőr látott 2 gyanús alakot. Mit akar? Rendőrség! A zsaruk! A rendőrség! Állj! Rendőrség! Arra mentek! Ott vannak! Mi legyen? Nyugalom, feloszlatjuk a tömeget! Rendőrség! Menjenek haza! Fedezékbe, gyerünk! Mozgás! Befelé! Itt a vadász!
Helyzetjelentést kérek! Rendőrség, menjenek fedezékbe! Félre az útból, gyerünk, gyerünk! Arra! Itt a vadász! Bekeríteni őket, járókelőket eltávolítani, gyerekeket fedezékbe vinni! Gyere gyorsan, gyere! Befelé a házba, gyerünk! Mozgás! Arra, gyerünk! Rajta, segítsetek neki! Nem mehetünk innen el! A helyzet változott. Vállalom a felelősséget. Igen, gyerünk, gyerünk! Eresszen el! Ha húzza, jobban fáj. Szemét! Főnök, tűnjünk innen! Helyes, gyerünk el! A lány odafent van, tartóztasd le! Rendben! Nyugi, én vagyok. Ezek nem tréfálnak. De nem ám. Nyugodj meg! Vigyázz! Kátó! Gyere ide és fedezz! Kátó! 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 Szedd már össze magad! Maradj itt vele! Segítsetek! Ezek nem vízipisztollyal lőnek! Ne feledd, hogy mit mondott a főnök! A lakosságot óvni kell! A gengsztereket miért nem figyelmeztette? Miféle zsaru maga? Tűnés! Arra mentek! Én majd fedezlek, Kevin! Légy óvatos! Erre, főnök! Gyorsan, gyerünk! Szálljatok be! Gyerünk már! Mire vártok? Beszállni! Mozgás! Mozgás már! Beszállni! Gyerünk! Gyerünk! Indulás! Ne arra! Ne arra! Merre? Nyomdagál, szálljunk már! Vissza! Vissza! Erre nem lehet! Vissza! Az út nem van zárva! Menjetek vissza! Vissza! Most merre menjünk, főnök? Mi legyen? Áthajtunk a falun! Kövesd a főnököt! Gyerünk!
Gyorsan! Erre gyertek! Állj! Kevin! Ne lőj! Azok ártatlan emberek! Hol voltál? Neked itt lett volna a helyed! Nektek segítettem! Megszegted a parancsot, most bottal üthetjük a nyomukat! Nem én tehetek róla! Gyerünk! Szálljál le! Jöjjön! Agygál! Jó! Köszönöm! Hey, mit csinál? Hey, mindenkit leszállítani! Engem senki sem láthat meg! Szólj a vezetőnek, hogy taposson bele! Mindenki a padlóra! Itt forduljon balra! Gyerünk! Csináld! Leráztuk őket! Tehogy, oda néz! Menj fel és taszítsd le!